Pár hónapja volt egy kérdezfelek videóm, amelyben valaki megkérdezte, hogy szerintem mindaz, amit a történelem órán tanítanak, az mennyire állja meg a helyét a valóságban is. Mennyire lehet készpénznek venni a tankönyvben, de most ez esetben a törikönyvben leírtakat. És ha bárkit is érdekel az én személyes véleményem, akkor egy személyes példa. Amikor középiskolában volt mindig egy adott téma a töri órákon, akkor én mindig vissza-vissza kérdeztem, és volt, hogy néha kis túlzással cáfoltam is az oda leírtakat, de erre csak az volt a töri tanárom válasza, hogy nem, mert az, ami oda le van írva, az igenis, már bizony igenis úgy történt. Ezzel az állítással én egy kicsit vitatkoznék, de nem azért, mert olyan nagyon okos vagyok, vagy olyan nagy lenne a lexikális tudásom a történelmet illetően, sőt a történelmi lexikális tudásom valahol a béka segge alatt van. Nem ezért vitatkoztam a töri tanárommal, hanem azért, mert képzeljük csak el. És ez egy teljesen egyszerű példa lesz. Ha van két ember, és van egy vita, akkor mi alapján döntjük el, hogy kinek van igaza? Mondjuk Józsi vitatkozik Erikával, Józsinak vannak állításai, és Erikának is van egy nézőpontja. Mi alapján döntjük el, hogy melyiküknek van igaza? Józsinak vagy Erikának? Hát az alapján természetesen, amit mindketten elmondanak, és az alapján döntjük el, hogy melyiküknek van igaza. Viszont a történelemben ez nem így van. Vannak győztesek, és vannak vesztesek. A vesztesek már nem tudják elmondani az álláspontjaikat, a saját nézőpontjaikat, ezért mindig az lesz az igaz, amit a győztes állít. Van erre egy nagyon elcsépelt igazság, de csak azért elcsépelt, mert egyes fiatal emberek a tükörben pózolós képükhöz ezt bigyeztik be, ezt bigyeztik oda, mint idézet, hogy a történelmet a győztesek írják. És ezt nem is kell máshogy érteni, ez talán szó szerint igaz. Ha Erika nem tudja elmondani a saját nézőpontját és a saját álláspontját, akkor mindenki Józsinak fog igazat adni, mert Józsi nem fog önmaga ellen beszélni. Nem fogja azt mondani, hogy én vagyok a szar és Erikának van igaza. És azért is vezettem fel ezt a témát egy ilyen egyszerű kis monológgal, mert szerintem ez az alapja a mai videónak is. Szerintem, hogyha egy ilyen szemüvegen keresztül tekintünk a mai videó témájára, akkor tényleg teljesen más lesz a végső eredmény. Ebben a videóban arról fogok beszélni, legalábbis megpróbálok, és azért is egy ilyen rövid kis videó keretein belül, mert még ha néha úgy is tűnik, én attól még korán sem vagyok jártas a történelemben, még nagyon, de nagyon sokat kell még tanulnom. 2, azért is csak egy rövid videó készül erről a témáról, mert a téma belseje az nagyon száraz és nagyon tömény, és valljuk be, hogy érdektelen és unalmas is. Viszont a téma külseje, amit én ma csak kapargatni fogok ebben a videóban, az már nagyon is érdekes. Legalábbis szerintem, és már most előre látom, hogy kapni fogom az ívet rendesen, és azokat a kommenteket, hogy ez úgy badalság, ahogy van, viszont kopogtatni azt ne nálam tessék, hanem Illig kollégánál. Nos, itt van ez a fickó, Heribert Illig. Róla, vagyis az ő elméletéről fog szólni ez a videó. Elsősorban megpróbálom felvázolni Illig elméletét, úgy, hogy még az is megértse, akit egy cseppet sem köd le az emberiség történelme. Itt van ez a fickó, és az alábbi könyvében azt taglalja, hogy a történelmünkben egyik napról a másikra ugrottunk 300 évet az időszámításban. Vagyis egyszer csak 614 után 911 következett. Ezt persze nem úgy kell elképzelni, hogy 614-ben szilveszterkor egyszer csak mindenki gondolt egyet, és azt mondták, hogy ne menjünk át 615-be, mert az nekünk nem tetszik. Miért ne írhatnánk hozzá közel 300 évet, és miért ne lehetne jövőre 911? Nem, ezt nem így kell elképzelni. Hanem úgy, hogy legalábbis Illig szerint, hogy valakik gondoltak egyet, és azt mondták, hogy keressünk fel szerzeteseket, írástudókat, és hamisítsuk meg a történelmet. Toldjuk ki fikciókkal a krónikákat, a feljegyzéseket és minden dokumentumot, hisz senkinek fel sem fog tűnni majd 1000 év múlva, hogy ez a 300 év meg sem történt. Hisz papíron írunk róla. És mivel mi vagyunk az uralkodók, a mi állításainkat majd úgysem kérdőjelezi majd meg senki. Illig szerint ez az uralkodó nem más, mint harmadik Ottó, német-római császár, aki azért szerette volna kitoldani ezzel a 300 évvel a történelmet, mert Ottó azt akarta, hogy ő legyen az utolsó császár. Ő legyen a végidők császára. Csak hogy érthető legyen. Illig szerint
Harmadik Ottó valamikor a 7. században azt mondta, hogy nekem nem parancsol senki, nekem nem fogja megmondani holmi papír és tinta, hogy milyen időt írunk. Majd én megmondom, hogy milyen időt írunk, mert én akarok lenni a végidők császára. Az a császár akarok lenni, aki az ezredfordulón uralkodik, és aki bevezeti Krisztus 1000 éves uralmát. Az a császár akarok lenni, aki tényleg történelmet ír. Hisz azért mégis jobb 1000-ben uralkodni, mint 615-ben. Na de mégis, hogy lehetett ez? Hogy lehetett a történelmet csak úgy 300 évvel kitoldani, úgyhogy ez senkinek sem tűnt fel? A válasz nagyon egyszerű. Úgy, hogy akkoriban egyes népek más-más időszámítási rendszert, más naptárat követtek. És ezek a naptárak már egységesítve lettek. És csak hogy példát is hozzak, és szerintem ezen példán keresztül minden érthetővé válik majd. Nem akarok nagyon okoskodni az alábbi példával, és biztos lesznek történészek, akik azonnal belekötnek majd minden állításomba, de csak így tudom érthetően elmagyarázni mindazt, amit szeretnék. Vegyük elő a már jól bevált módszert, az idővonalakat. A felső idővonal az egy magyar idővonal lesz, a hunok királyáról, Attiláról, az alsó idővonal pedig első Alarikról, egy nyugati, szintén királyról. Első Alarik 406-ban Ravenna ellen vonul, 44 évvel később Attila is Ravenna ellen vonul. Első Alarik Afrika meghódítását tervezi, pont úgy, mint ahogy Attila is. Első Alarik 410-ben hirtelen meghal, pont úgy, mint ahogy Attila is 43 évvel később. Első Alarikot kincsekkel egy folyóba temetik. Pont úgy, mint ahogy Attilát is, hisz Attilát szintén egy folyóba temetik, vas, ezüst és aranykoporsóban. A sírásokat mindkét esetben kivégzik, annak érdekében, hogy a sírhelyet azt soha senki még véletlenül se háborgassa. És ez csak egy nagyon kis részlet mindkettejük életéből, még sokkal több minden egyezik a két személy életútjában, de most nem is ez a lényeg, én csak ezt mint szemléltető példa hoztam fel, mert első látásra, hallásra ezek alapján, és ha nem tudnánk, hogy kikről van szó, azt hihetnénk, hogy két ugyanazon történetről van szó, csak más-más szemszögből, más-más szájhagyománnyal, viszont nem. A hivatalos történelmi álláspont szerint ez két különböző történet egy idősíkon, kb. 40 év különbséggel. Hisz az alsó vonal, az alsó idővonal Alarikról, a felső pedig a 40 évvel később uralkodó Attiláról szól. És hiába szinte ugyanaz a kettő, ennek ellenére mégis külön-külön kezeljük őket, csak azért, mert más-más könyvben voltak leírva. A lényegre térve, ebből csak azt akartam kihozni, és azért is dobtam be ezt a példát, mert itt szerintem nagyon jól látszik, hogy ez esetben itt nem két különböző történetről van szó, persze hivatalosan igen, mert ha egy krónikában azt írják, hogy ez így volt, akkor az biztos, hogy úgy is volt. Én nem szeretnék szembe menni a nálam sokkal okosabb emberekkel, csak feltételezni tudom, hogy ők is gondoltak már arra, amire én, arra a nagyon egyszerű magyarázatra, miszerint ez a 44 éves csúszás az nem más, mint a Julián naptár bevezetése miatt bukkan fel újra és újra. A Julián naptár miatt tűnik úgy, mintha 44 évente a történelem megismételné önmagát. A Julián naptárat Krisztus előtt 45-ben vezették be. Ez magyarul azt jelenti, hogy nem minden nép kezdett új időszámítást a kis Jézus születésével. Voltak, akik nem tértek át az új, a ma általunk is használt időszámításra, hanem azt használták, amit Julius Cézár bevezetett még Krisztus előtt 45-ben. Visszatérve Illig elméletéhez és ahhoz a bizonyos 297 évhez, ugye, mint azt már korábban mondtam, Illig szerint harmadik Ottó felelős ezért az egész kalamajkáért, mert ő szeretett volna az ezredfordulón is uralkodni, azért, hogy ő legyen az utolsó, pontosabban, hogy ő legyen a végidők császára. Viszont az igazság az az, hogy harmadik Ottó csak kapott az alkalmon, mert van egy másik hiba a történelemben, ami lehetővé teszi ezt a 300 éves eltolást. Ez a dolog pedig nem más, mint a Septuaginta és a Vulgata közti 300 év különbség. És már érzem, hogy nagyon kezdek beleforni a témába, ezért újra visszaugrok az érthetőség oldalára. A Septuaginta az a Biblia görög fordítása, míg a Vulgata a Biblia latin fordítása. Viszont egy a baj, hogy a két fordítás nem teljesen stimmel egymással, ugyanis van köztük kb. 300 év különbség. És mivel ezek alapján a Vulgata és a Septuaginta alapján a népek más-más időbe lőtték be Krisztus születését, ezért az időszámítás is máshonnan kezdődött. Nem tudom, követhető-e, de a lényeg, hogy egyes népek akkoriban, sőt még ma a zsidók is és a muszlimok is más-más időszámítást használnak,
Szóval már akkoriban is más-más időszámítást használtak, más-más dátummal jegyeztek fel egyes eseményeket, majd egyszer csak ezt a különbséget, ezt a 300 év különbséget az ezredforduló körül szinkronba hozták. Hozzáadtak, van akik elvettek pár száz évet, és így lehet az, hogy feltűnik ez a 297 év, ahol szinte nem történik semmi. Vagyis de, papíron. Nem vagyok egy történész, és mint mondtam, a történelemhez sem nagyon értek, sőt, én csak összerakom az olvasottakat és az ismereteimet, viszont tegyük fel, hogy minden, amit a mai töri könyvekben olvasunk, az igaz, és tételezzük fel, hogy a történészek biztos, hogy nagyon alaposan utána jártak Krisztus születésének, tételezzük fel, hogy pontosan tudják az időszámításunk kezdetét, napra pontosan, sőt, megmerek esküdni, hogy vannak olyanok is, akik percre pontosan vissza tudnak számolni, hogy mikor látta meg a kis Jézus a napvilágot. Én elhiszem, hogy mindenki nagyon pontosan tud mindent, és mindent nagyon pontosan vissza lehet követni, hisz le van írva. De, és teljesen elfogulatlanul, csak mint külső szemlélő olvasgattam a fórumokon, és a vitákban a többség csak annyit mond Illig elméletére, hogy ez egy hülyeség. Ez a csávó nem normális. Nem történt semmiféle történelemhamisítás. Rendben, legyen így. Viszont akkor miért van az, hogyha kihagyjuk azt a 300 évet a történelemből, akkor amúgy nem változik semmi. Sőt, ezzel a 300 év kieséssel csak még jobban összeállnak a történések, amelyeket korábban senki sem tudott mihez kötni. Hamarosan felsorolok néhány szerintem érdekes példát Illig elméletének bizonyításaképp, sőt, magyar példát is hoztam, de előtte szeretnék pár mondatban kitérni egy nagyon fontos dologra, és még akár ez a kis fejezet önmagában lehet, hogy egy külön videót érhetett volna, de megpróbálom érthetően összefoglalni. Ma, hogyha ránézzünk a naptára, akkor látunk rajta egy évet, hónapot és napot. Ezt a naptárat a Gergely naptárnak hívjuk, de szokták Gregorián naptárnak is nevezni, maradjunk a Gergely naptárnál. Az oroszok például elég sokáig Julián naptárat használtak, ami azt eredményezte, hogy ha mondjuk 1917-ben átballagtunk volna Oroszországba, akkor talán lehet, hogy megijedtünk volna és néztünk volna egy nagyot, és azt hihettük volna, hogy visszautaztunk időben. De nem, szó sincs erről. Csupán annyi, hogy az oroszok 1918. februáráig 13 nappal kevesebbet írtak, mint mi itt Magyarországon. Amikor mi magyarok már javában az új évet ünnepeltük, az oroszok még csak akkor intézték a karácsonyi bevásárlást. A lényeg, és ami érdekes, hogy ugye a Julián naptára az nem számol a szökőévekkel, amíg már a javított Gergely naptára az viszont igen. Idővel ezért is álltak át nagyon sokan a Gergely naptára, és ezért is álltak át az oroszok a Gergely naptára is. Ami azt eredményezte, hogy ma már ugyanazt a dátumot írják, mint mi is, magyarul idővel mindenki szinkronba hozta, egyesítette a naptárakat. Mindenki átállt idővel a Gergely naptára. Viszont 1582-ig a katolikus egyház is a Julián naptár szerint számolt, majd 13. Gergely pápa rájött, hogy gyerekek, itt valami gond van a naptárakkal, hisz a napi egyenlőség szerint nem akkor van húsvét, mint amikor az a naptárban szerepel. Rájöttek arra, hogy a naptár az ugye hibás, ezért korrekcióra volt szükség. Ezért 13. Gergely pápa parancsára 1582. október 4-e után október 15-e lett. Bekerült 10 nap a naptárba, ami teljesen jogos, hisz még a Cézár által felállított naptár az nem számolt a szökőévekkel, ezért volt szükség erre a 10 napos pontosításra. Na de, mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy a pápának nem 10 napot kellett volna beiktatni a naptárba, hanem egészen pontosan 12,7 napot. Vagyis vagy 12-t, vagy 13-at, de korán sem 10-et. Nyugodtan utána lehet nézni a neten, nagyon sokan foglalkoznak a témával, levezetik, kiszámolják, hogy tényleg hiba csúszott a gépezetbe, és itt kanyarodjunk vissza Illighez, aki ezt a példát is aféle bizonyítékként hozza fel az elmélet erősítése érdekében, hisz ha egyszer megtörtént ilyen a történelemben, akkor lehet, hogy máskor is. És csak hogy Illiget idézzem, nem azzal van a gond, hogy akkoriban mondjuk nem tudták pontosan kiszámolni, hogy hány napot kellene beiktatni a naptárba, az új naptárba. Lehet, hogy tévedtek. Oké, semmi gond, nem azzal van a baj. Nem azzal van a baj, hogy hibáztak, mert hibázni emberi dolog. Hanem azzal van a baj, és az az igazán furcsa, hogy hivatalosan ez a 2-3 nap amúgy sehonnan sem hiányzik. Vagyis kijelenthetjük, és ez szinte tény, hogy az biztos, hogy van 2-3 vagy 3 nap a történelemben, ami
ami nem történt meg. De mégis ott van. Úgy, hogy senkinek fel sem tűnik, és senki sem foglalkozik vele, pedig egyértelmű, hogy egy tévedésről van szó. Még egyszer hangsúlyozom, nem azzal van a baj, és ebben egyébként én is egyetértek Illiggel, hogy nem azzal van a baj, hogy van 2 nap elcsúszás, hanem azzal, hogy ennek ellenére is teljesen pontos az a naptár, amit ma használunk. Pedig valahol van hiba, egyértelmű hiba, de észre sem vesszük. És akkor térjünk rá Illig pár pontjára. És annak érdekében, hogy ne legyen teljesen nyers, ezért csak nagy vonalakban pontokba szerem, hogy Illig mivel bizonyítja az elméletét. Az első, ami szerintem roppant érdekes és nyugodtan rá lehet keresni, Illig csak azt mondja, és ő nem ilyen szépen fejezi ki magát, de szerinte az a hülye, aki ezt megtanulja, sőt tanárként továbbadja. Ez nem más, még pedig a képrombolás fogalma. A hivatalos, megismétlem, a hivatalos történelem szerint azért olyan kéréses az Illig által taglalt időszak, mert ekkoriban a bizánci császárok betiltották a képeket. Azért nem maradt fenn semmi több mint 100 évből, mert a bizánci császárok olyan de nagyon rosszak voltak, hogy betiltották a képeket. Azért nem kerülnek elő képek a kérdéses korból, mert betiltották azokat, és bárki, aki festett, elégették a képeit. Vikingek. A vikingek ebben az Illig szerinti kimaradt 300 évben mit csináltak? Égettek, romboltak, pusztítottak, mindent, ami az útjukba került. A baj viszont ott kezdődik, hogy erre sincs semmilyen régészeti bizonyíték, olyan, mintha a vikingek ebben a 300 évben csak papíron pusztítottak volna. A vikingek azért is fontosak Illig elméletében, mert Illig szerint 911-ben kezdődik újra a történelem. Pont akkor, amikor egy viking vezér kap egy birtokot, és a népével földművelésbe kezdenek. Hirtelen a vikingek 911-ben megváltoznak, és a gyújtogatás és a pusztítás helyett a földeken kapálják a krumplit. Abban az időben az emberek csak egyik napról a másikra éltek. Senkit nem nagyon foglalkoztatott, hogy milyen évet írunk, sőt az akkori népek többsége írni, olvasni sem tudott, nem nagyon foglalkoztak azzal, hogy milyen évet írunk, mert volt fontosabb dolguk. Meg hát erre is meg volt egy ember, aki a kolostorokban mindent feljegyzett, ami azt jelenti, hogy harmadik Ottónak nem a néppel kellett szembeszállnia, csupán szólni a szerzeteseknek, hogy figyeljetek, holnaptól 300 évvel többet írunk. Aki pedig észrevette, vagy látta, hogy itt valami nem stimmel, és olyat állít, vagy olyat képvisel, ami az egyháznak nem tetszik, akkor az eretnekség, és börtönbe vagy mágiára vele. Akkoriban tényleg így ment. És Illig is azt mondja, hogy így a legkönnyebb hamisítani. Könnyű úgy átírni a történelmet, hogy mi magunk mondjuk meg, hogy mi legyen benne. Mert senki másnak nincs szava, csak nekünk. Mi vagyunk a hatalom, ők pedig csak a nép. Az avarok. Az avarok hiába voltak több mint 300 évig Magyarország területén, képzeljétek el, de egyetlen egy magyar krónika sem beszél avarokról. Meg sem említi az avarokat. Úgy voltak itt a Kárpát-medence közepén az avarok, 300 évig, hogy a magyar krónika ezt meg sem említi. Az északra fekvő szláv birodalom. A szláv birodalmas résznél Illig elég keményen megy neki a történészeknek. Itt van egy nép a kéréses időszakban, a 6. századtól a 10. század végéig, és nincs semmilyen kézzelfogható bizonyíték a létezésükre. Persze a papírokon és a feljegyzéseken kívül. És akkor térjünk rá pár közelebbi témára, azokra a magyar példákra, amelyekkel való igaz, hogy Illig nem foglalkozik, hanem ezekkel csak a magyar amatőr történészek kezdtek el foglalkozni, és keresgélni valami nyomot azt illetően, hogyha valóban hamisítottak 300 évet a történelemben, akkor azt a magyar példákon is be kellene tudni mutatni. A magyar krónika szerint, és itt most eldönthetjük, hogy melyik forrásnak hiszünk jobban, az alsó magyar krónikának hiszünk, vagy a felső, vagyis elfogadott történelemnek. Ugyanis a magyar krónika szerint Attila halála és a honfoglalás között 104 év telik el. Amíg a hivatalosan is elismert történelem szerint ez az időszak 407 év. Ha a 407 esetében szintén kivonjuk azt a 300 évet, akkor az eredmény szinte ugyanaz, amit a magyar krónikák is feljegyeztek. A történelem ezt a pirossal jelölt 407 évet, mint azt már korábban mondtam, az avarokkal tölti fel, de a magyar krónikákban egyetlen egy olyan szó sem szerepel, hogy avar. Az avarok a magyar krónikák szerint sosem léteztek. Ezek alapján mindenki döntse el, hogy
hogy melyikben hisz. Továbbá, szintén egy magyar példa, és nagyon ismert példa, 1440-ben ellopják a magyar koronát. Vonjunk ki ebből 300-at, az 1140. Nos, a magyar krónikák oldalán szerepel egy kép 1140-ből, amellyel amúgy nem tudnak mit kezdeni a történészek, mert az nem illik bele a krónikákba. Viszont így, hogy kivontuk ezt a 300 évet, így a magyar képes krónika egy teljesen új értelmet nyer. Ha kivonunk 300 évet a történelemből, akkor hirtelen értelmet nyer az a kép, ahol lóháton viszik, menekítik a koronát. 1541 Buda ostroma. Vonjunk le 300 évet, mit kapunk? Tatárjárás, Móhi csata. 1790 II. József magyar király halála. Vonjunk le 300 évet, 1490. Mi történik? Meghal Mátyás király. Hol hal meg? Bécsben. Mátyás király pontosan abban a városban hal meg, mint ahol 300 éve később II. József magyar király is. Hát valamiért ez a 300-as rendszer nem csak a kérdéses időszakban, hanem sokkal később is igaz. Mi az, ami cáfol? Igazából én úgy tudom, hogy nagyon sok mindent cáfolja ezt az Illig-féle teóriát, azért, mert Illig úgy mutatja be ezt az elméletet, ahogy neki előnyös, olyan bizonyítékokat hoz, ami őt igazolja, miközben nagyon sok olyan tény is van, ami őt cáfolja. Egyes vélemények szerint Illig könyve nem más, mint egy jó üzlet, hisz már több millió eladást megélt, szóval biztos, hogy Illig elég jól keresett vele, ami viszont furcsa, de lehet, hogy csak nekem, mint a történelemben abszolút nem jártas polgárnak, de azt látom, hogy nincsenek konkrét tények a cáfolatra. Hiába keresgéltem, konkrétumok helyett csak azt találtam, hogy ez a pali őrült. A csillagászat, az üstökösökről való feljegyzés, ismételten hangsúlyozom, feljegyzés cáfolja Illiget. Valamint a kínai-japán történelem is ellene szól. Csak ilyen példákat találtam, nem találtam konkrétumot, pedig szerettem volna hozni párat az ellenoldal bemutatása érdekében, de semmilyet nem találtam. Mit is jelent ez? Mi lenne akkor, hogyha kiderülne és valóban bebizonyosodna, hogy annak ellenére, hogy a 2000-es éveket tapossuk, valójában az 1700-asokat kellene. Igazából szerintem nem történne semmi, és ha tényleg kiderülne, akkor szerintem sokakat nem is érdekelne. Furcsa lenne megszokni, hogy 2007 1700-at írunk, de semmi több, szerintem nem változna semmi. És egyébként csak, hogy Illig oldalát is pártoljam egy nagyon picit, Illignek nem azzal van a baja, hogy 1700 helyett 2000-et írunk, mert egyefene idővel majd úgyis megszokjuk. Neki azzal van a baja, és ezzel egyetértek vele, azzal van a baja, hogyha az időszámításunkat Krisztus születéséhez mérjük, akkor az a szám tényleg legyen Krisztus születése, és ne csak valami légből kapott dátum. Ha tényleg ez alapján éljük az életünket, a mindennapjainkat, akkor legalább ez a szám legyen igaz. Vagy mondjuk azt, hogy nem tudjuk Krisztus születésének dátumát, mert mi emberek ilyenek vagyunk. És a tettek helyett a bizonyítékok sokkal fontosabbak. És nem a tetteket kell gyártani, hanem a tettek bizonyítékát. Mert ezek alapján úgy tűnik, hogy úgy látszik, hogy csak ez számít. Nem szeretném bántani a történészeket, sőt úgy unblock soha senkit. De olyan hozzászólásokat és kommenteket is olvastam különböző blogokon és fórumokon, hogy 40 éve történész vagyok, de ilyen hülyeséget még soha nem hallottam. Leírja, hogy 40 éve történész, sőt voltak csillagászok is, akik ugyanezt írták, leírják, hogy 40 éve a szakmán és a pályán vannak, csillagászként, történészként, és annyit, hogy ez egy hülyeség. De azt, hogy miért, arra már nem tudnak válaszolni. Oké, érthető, én nem tudok válaszolni, én nem vagyok egy Einstein, de hogy egy több mint 40 éve pályán lévő történész csillagász nem tud mondani egyetlen egy érvet sem, hogy figyeljetek ide, ez mind szép és jó, mindaz, amit Illig elmond, az mind szép és jó, de itt van ez meg az, ezek mind cáfolják ezt a badalságot. És hogyha jönnének ilyen magyarázatok, akkor mindenkinek már egy idő után be lenne fogva a szája, mert már megcáfolták ezt az elméletet, és Illig sem kereshetné tovább a millióit a könyveivel. De nem. Érvek helyett csak az érkezik, hogy Illig egy hülye, és azt sem tudja, hogy mit beszél. Apropó téma, nagyon ajánlom mindenkinek, hogy mielőtt bármit is kommentel ez a videó alá, bármit is hozzászól ez a videóhoz,
előtte keressen rá a neten felelhető anyagokra. Nálam sokkal okosabb emberek tartanak előadásokat a témában. Nagyon érdekes írások is vannak, és születtek már. És ezt úgy mondom, hogy amúgy engem nagyon nem köt le a történelem, de egy ilyen kontextusban, egy ilyen rejtélyes kontextusban nagyon érdekes tud lenni. Nagyon, de nagyon kíváncsi vagyok a ti véleményétekre, a ti cáfolataitokra, mert nagyon kevés cáfolatot találtam a neten. Sőt, nem találtam semmilyen konkrétumot, csak ilyen felszínes összehordásokat. A nálam sokkal okosabb emberek, kérem, írják le odalent, hogy ennek mi lehet az oka. Végszóként nem is tudom, hogy mit mondjak. Talán azt tudom mondani, és hogyha egyszer tényleg bizonyosságot nyer mindaz, amiről most beszéltem, bár nem fog, de hogyha mégis, akkor szerintem az egyik legelgondolkodtatóbb, hogy bizonyítékokat sokkal könnyebb gyártani, mint tetteket. Ha azt akarjuk elérni, hogy még 100 év múlva és 200 év múlva is áradozzanak rólunk, akkor írjuk le egy papírra, hogy milyen sok jó dolgot tettünk, és úgy váltunk példaképpé, hogy még csak ki sem mozdultunk a 4 fal közül. Na de ennyi elég is erről a témáról, higgyétek el, hogy erről reggelig lehetne beszélni, de ezt én meghagyom a nálam sokkal okosabb embereknek. Én ezt a videót csak egy ilyen figyelemfelkeltésnek szántam, akit jobban érdekel, az majd úgyis utána jár a témának. Én most elköszönök, köszönöm szépen a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és azt is köszönöm, hogy elmondhattam a gondolataimat. További szép estét, napot mindenkinek, sziasztok!